Itt a Pancser tesztünk főszereplője a Volvo V40-es City Safety nevű rendszere, amiről rengeteg rémhír terjedt el, és saját magunk akartunk utána járni, hogy mi a helyzet. Látszik, hogy a szélvédő felső szegélyébe a belső visszapillantó tükör mögé van beépítve egy lézerérzékelő, ez az alapja, itt mutatja a műszerfalon a bekapcsolt állapotát, és arra voltunk kíváncsiak, hogy mi az igazság abból, hogy ez a rendszer nem jól működik. Rengeteg pletyka, rengeteg téveszme terjedt el autós körökben erről az elektronikáról. Látszik, hogy a Marsó gumi támogatásával készült a tesztünk. Tulajdonképpen kiépítettünk papírkartonokból egy akadályt, az autót berendeztük úgy, hogy a fontos paramétereit tudjuk mérni. Itt a Samsung telefonban van egy olyan lassulásmérő, amivel az autó lassulását tudjuk mérni, és természetesen bekapcsolt állapotban többszörös nekifutással próbáltuk ki, először óvatosabban, hogy működik ez a rendszer. A leglényegesebb rész, hogy a V40-esben ezt továbbfejlesztették, annak idején 30 km/h sebességig működött, itt 50 km/h sebesség a felső határ, és ez adja a tévképzetet. Nagyon sokan azt hiszik, hogy a korábbi 30 km/h sebességnél, az újabb pedig 50 km/h sebességnél képes megállítani az autót. Itt látszanak a próbálkozások. A dolog lényege az, hogy ebből egy szó nem igaz. A rendszer valóban 50 és 30 km/h sebesség határokkal működött, illetve működik, de nagyon lényeges tudni, és aki ezt használja, annak nagyon fontos, hogy meglegyen az az ismerete, hogy 50 km/h ennél az autónál a sebesség határ, de az ütközést csak 15 km/h sebesség különbséggel tudja tökéletesen megakadályozni. Például, ha az előttünk járó autó 35 km/h sebességgel megy, és mi megyünk 50-nel, akkor valóban nem történhet sérülés, illetve ütközés, és ezzel a városi forgalomban, ahol lassan vánszorog az ember, tökéletesen meg tudja előzni az ütközéses baleseteket. Láttuk, hogy itt különböző esetekben kipróbáltuk azt, hogy alacsonyabb sebességeknél mit csinál a rendszer, és úgy van ez, ahogy a Volvo mondta, ha álló akadályt nézünk, akkor a sebesség különbség ugye csak 15 km/h lehet, tehát e fölött a sebesség fölött nem kell megállnia az akadály előtt. Senki ne ijedjen meg a képtől, itt nyilvánvalóan túlléptük ezt a sebességet. A kísérletek egyébként azt mutatták, és ez nagyon érdekes, hogy lényegesen jobb a rendszer annál, amit hirdetnek. A 15 km/h sebességet messze-messze túlszárnyalja, 20-nál, 25-nél még tökéletesen megáll, 29 km/h sebesség volt az a határ, amit nem tudott már érvényesíteni, nem tudott megállni. Itt látszik, hogy egyébként mértük azt, hogy milyen távol áll meg, általában 60-67 centire áll meg az akadálytól normál körülmények között. Ha túllépjük a sebességet, akkor nyilvánvalóan lényegesen tovább fut az autó. Ezen a képen azt mutatom, hogy milyen erősen fékez, le van lassítva, vagy berugózik a kocsi eleje, és úgy áll meg ez adott távolságban. És egy nagyon lényeges dolog még, ami ebből az egész mérésből kiderült, az az, hogy micsoda fantasztikus sérüléseket képes ez a rendszer megelőzni azzal, amit csinál. A rendszernek egyetlen hibáját azonban felfedeztük, nevezetesen azt, vagy legalábbis érzékeltük, ha nem felfedeztük, nem tudjuk, hogy ezt mennyire tudja valóban a gyár. Nálunk az történt minden esetben, hogy fékezett, megpróbálta megelőzni a balesetet, de amikor elérte a falat, akkor saját maga felengedte a féket, és gyakorlatilag szabadon gurult, minden esetben úgy kellett megállítani. Ez pedig nem jó hír, mert ha megnézzük, hogy a sárga vonaltól mennyire került előre a kocsi orra, akkor ebből látszik, hogy lényegesen rövidebb ütközési zónát lehetne elérni, ha végigfékezve tartaná az autót. Itt a kilométer-órán majd látszani fog a sebesség, még egy ismétlés lesz ezzel a méréssel, és hogyha a műszerfalra tekintünk, akkor azt is látjuk, ezt utólag mindig is jelzi, hogy hogyan fékezett. Tessék nézni egyébként a kilométerórát, 29-et mutat, és 29-nél menthetetlenül neki megyünk. Ahogy mondtam,
kellemetlen érzésünk volt azzal kapcsolatosan, hogy gyönyörűen, ragyogóan fékezett, végezte a dolgát a rendszer, de amikor elérte az akadályt, akkor gyakorlatilag fölengedte a féket, szabadon tovább. Rengeteg videó kering az interneten, a YouTube-on arról, hogy működik ez a rendszer, és sajnos típustól függően mindenütt azt mondják, vagy mutatják, hogy 30 km/h, illetve 50 km/h sebesség határig megakadályozza a balesetet. Tulajdonképpen a legnagyobb tanulság ebből a kísérletből az, itt egyébként érdemes megnézni, hogy micsoda roncsolást végez, tehát a legnagyobb tanulság ebből a kísérletből az, hogy pontosan úgy van, ahogy a Volvo mondja, állóakadálynál 15 km/h sebesség lehet az a határ, ahol meg tudja előzni a balesetet. Mozgó autónál természetesen a sebesség különbség számít, 50 km/h sebességig figyel a rendszer, a szélvédőbe ültetett radar, és 15 km/h sebesség különbségig tudja biztosan megelőzni a balesetet, illetve az ütközést. Az e fölötti tempónál jócskán lassít, nagyon erősen fékez, ezzel a deformációkat, illetve a károkat nagyon-nagyon alaposan csökkenti, de megelőzni nem tudja. A végén szeretnénk még egyszer nyomatékosan kihangsúlyozni, hogy a Volvo messze-messze túl teljesíti azt, amit ígér, hiszen a 15 km/h sebesség különbségnél lényegesen magasabb tempónál is sikerült megállítani az autót, de jelentős hibájának tartjuk azt, hogy méréseink többségénél az ütközés után fölengedte a féket és szabadon hagyta gurulni az autót. Föltétlen előnyére írjuk viszont azt, hogy egyszer 30 km/h sebességnél végrehajtott kísérletnél közvetlenül az akadály előtt alig azt érintve megállt. Ez a felvétel mutatja ezt.